Legyen úgy az ajánlás, hogy teljes oda hozzám és adod a pénzt. Majd állok mindegy ilyen. Elkészíteni egyszerű, az íze mindig nagyszerű, és az éjség bárhol ér, mindig jól jön egy zsíros kenyér. Mondja, ön gondolt már rá? A zsíros kenyér nem csupán korszerű, egészséges, takarékos, biztonságot nyújt az ön és családja részére. Kitűnően illik vállalati találkozókhoz, ünnepi hangulatát, utánozhatatlan aromája teszi örök emlékké. Kapható az élelmiszerüzletekben és a nagyobb fővárosi áruházakban. Mire vár még? Tegye próbára azonnal! Elkészíteni egyszerű, az íze mindig nagyszerű, és az éjség bárhol ér, mindig jól jön egy zsíros kenyér.